Világszerte 2 milliárd kétkerekű fut az utakon. Magyarországon évente 300 000 új példány talál gazdára. A kerékpározás képes fogyasztani, immunrendszerünk erősítésében oroszlán részt vállalhat. Egyes kutatások szerint csökkentheti a nők körében a mellrák kockázatát is. A helytelen kerékpár vagy kellékválasztás azonban legalább ilyen méretű negatívumokkal is járhat. De ne szaladjunk ennyire előre, kezdjük az elején. Ahhoz, hogy mindenki számára egyértelművé váljon, miért tartják a kerékpárt a leghatékonyabb emberi erővel működtetett közlekedési eszköznek, elmentünk egy edzőterembe, ahol egy fitness kerékpáron mutatjuk be, milyen hatással is bír félórányi tekerés. Ehhez egy személyi edző és egy fiatalember segítségét kértük. Az ő mellkasára erősítettünk egy speciális pulzusmérő készüléket, amely a kerékpározás során a szervezet működését regisztrálja. Az adatokat a pulzusmérővel kapcsolatban lévő óra rögzíti. 23 perc elteltével egy számítógépes program értékeli ki. Nézzük az eredményt. Szabolcs ma 23 percet kerékpározott, ezzel a 23 perccel 280 kalóriát égetett el, és az átlagos pulzusszáma pedig 138 volt. Hogyha ezt heti 3-szor megismételni, akkor ő, mivel nem túl súlyos, ezzel a légzőrendszerének, illetve a szívrendszerének a kapacitását tudná fejleszteni, ezáltal sokkal jobban bírná a terheléseket, az pedig, aki egy kicsit túlsúlyos, az nagyon sokat tudna vele fogyni. Súlyfelesleggel bíró hölgyek, urak, figyelem! Egy kevesebb, mint fél órás kerékpározással elégetett 280 kalória egyenértékű 25 dekagramm csirkehússal, vagy néhány szelet húsvéti kaláccsal. Ez azonban nem véletlen, hiszen biciklizés közben az emberi testben található közel 600 izom háromnegyede munkába van fogva. Biztató kutatási eredményeket jelentetett meg a Német Rákkutatási Központ a rendszeres biciklizés és a mellrák kialakulásának összefüggéseiről. 360 mellrákos és 886 egészséges nő vett részt a felmérésben, őket hasonlítottuk össze egymással. Azoknál a nőknél, akik sportolnak, ám ezt nem viszik túlzásba, egyértelműen kisebb esély mutatkozik a mellrákra azokkal szemben, akik testileg kevésbé aktívak. A vizsgálat szerint a mérsékelt fizikai tevékenységek erősítik az immunrendszert, ezzel csökkentvén a mellrák kialakulásának kockázatát. Ugyancsak nyugati kutatók találmánya igazolja azt a korábbi feltételezést, hogy nagyobb figyelmet kell szentelni a kerékpár egyes kellékeinek kiválasztásakor. A hegyi kerékpározás ugyanis gyengíti a férfiasságot. Az Innsbrucki megyei kórház szakértői 75 férfit vizsgáltak meg. A biciklizők 88%-ánál prosztata problémák mutatkoztak, míg a kerékpármentes életmódot folytatóknál csupán 26%-os volt az elváltozások aránya. A hegyi kerékpározás a heréket is károsíthatja. Ütődések következtében hegesedések alakulhatnak ki, ezek mindig egy kis környezeti bevérzéssel is járnak, az ott aztán szervül, és emiatt rosszabb lesz a keringés, és ha rosszabb a vérkeringés, akkor rosszabb, kevesebb az oxigénellátása a heréknek például, és emiatt akkor rosszabb lesz a spermiumoknak a képzése, vagy több sérült spermium kerül ki. Hogy a biciklizés okozta prostata megbetegedések és a potenciazavarok minimálisra csökkenjenek, az optimális ülés választására ma már a legtöbb gyártó odafigyel. Ez egy abszolút túranyereg, megtöltötték nagyon vastagon gélbetéttel, épp azért, hogy a hosszú távú túrázásnál is kényelmes felfekvő és üléspozíciót biztosítson. A következő egy sportnyereg, aminél úgy oldották meg a prostata kímélést, hogy középen kivágták a nyerget, és ezáltal tehermentesítették azt a részt, amelyik legnagyobb terhelést kapja ülés közben és sport közben. A versenybicikli és a mountainbike kereszteződéséből új konstrukció született. Ez a trekking kerékpár. Örökölte a versenybicikli nagyobb kerekeit,
és örökölte a mountain bike-nak az áttétel variációit, amivel az átlagember számára egy kényelmesebb pozícióban nem görnyed rá a kerékpára, nem akarja letolni és nem ráz a széjjel a terepviszonyok között, egy nagyon kényelmes, komfortos kerékpár a trekking. A biciklizés pozitív hatásait természetesen senki sem vitatja. E sportág szerelmeseinek azonban nagyobb figyelmet kellene szentelniük arra, hogy szabadidejüket milyen kétkerekűn és legfőképpen hol töltik el.